Egy első lépésként ilyenkor mindig rálépünk egyszer a pedálra, hogy a retesz visszaálljon. Nyugalmi helyzetbe tehát a dúsító működjön. És akkor nyújtás. Lehet is hallani, hogy nyit a csappantyú. Olajnyomás rendben? Igen, olajnyomás rendben. Itt azért mutat 60 fokot, mert nem jó a testelése, és azért csal. Ez a hidegindító alapjárat. Megint odalépünk neki. Akkor már lejjebb esik. Még mindig a dúsító alatt járat. Szépen termelő az üzemanyagot is. Ezt a poharat azért tettem föl, mert ugye három kivezetése van, egy, kettő, és ott a harmadik, nem látszik a csőtől, mert ugye van egy visszavezető, a tangba visszavezető csövünk az itt van, ez a betáp, ez a kitápcsöve. Itt van a kitápcsöve, ez megy vissza a tankba, megy az injektorhoz, és ott alul, ott a harmadik, az pedig a betápcsöve. Hát így indul hidegen a gép, a motorja is jéghideg. Azért akar leállni, mert ez már a nyugalmi alapjárata. Hát ugye,
Amit mondtam, hogy amikor reggel beülünk, első rálépünk egyszer a pedálra, hogy egy letesz vissza, állj nyugalmi helyzetbe, tehát zárjon mindent. Mert ugye amikor leállítottuk, meleg volt a motor. Majd ezt követően, ahogy láttátok, beindul, akkor dúsító, utána emeltebb alapjárat, aztán, hogyha megint hozzányúltok a gázkarhoz, a gázpedálhoz, akkor már lekapcsol a dúsítórendszer, akkor már sima alapjárata van, hát ugye akkor még talán hajlamos a leállásra, aztán amíg kinyitjátok a kaput, kiálltok a garázsba, az addig pöröghet, de ha megint odalépünk neki, akkor elvileg zökkenőmentesen kell indulnia. Hát ennyi a Moszkvics indítás.